és többszörös világkupa győztes Dallos Gyula és Pacias. Dallos Gyula, egy legenda a díjlovaglásban, egy legenda a lovasportban. Rövid egy ugrásváltással kezdett. Egy díjlovagló legenda, Dallos Gyula a pályán utolsóként a Ride and Drive versenyben. Hát számára kicsit idegen ez a terep. Díjlovaglásban 25-szörös magyar bajnok, Európa-bajnoki bronzérmes. Most viszont díjugratásban kell megmutatnia a tudását a már visszavonult versenyzőnek. Pacias a lova. Az első 2 akadály megvan. Helyből is megy neki. Nem semmi. Ért a lovak nyelvén, az biztos. Már csak 1 akadály. Hibátlan lovaglás, hibátlan lovaglás. Tényleg ismeri a lovakat nagyon. És ebből még bármi lehet. Dobogós szereplés biztosan. A futással, mintha gondok lennének. De szerencsére van, aki kisegítse. Neki is van egy kucul lova. Azzal azért csak gyorsabban megy. Nem kell, hogy szárba menjen a ló, csak gyorsan fusson. Hagyja futni a lovat, hagyja vágtázni Dallos Gyula. Jöhet az utolsó akadály. A beszállás a kocsiba. Az autóval megnyerheti a versenyt. Szép lassan az is megvan neki. És akkor kocsival végig kell hajtani a 6 akadályon, egy számára idegen terepen. És akkor odaérhet tényleg a dobogóra Dallos Gyula. Az első kipipálva fönnmaradtak a labdák. A másodiknál is fönnmaradtak a labdák. Szép nagy ívben fordul rá a harmadik akadályra. Hibátlan, most jön a legnehezebb, a legszűkebb akadály. De ez is megvan. Ez is megvan, már csak 2 van hátra. És még odaérhet mindig a dobogóra. Még mindig odaérhet a dobogóra, ha most hibátlanul teljesíti az akadályt. 2 perc alatt Dallos Gyula a második helyen végez Lázár Zoltán mögött. Szenzációs teljesítmény volt az örökös magyar bajnoktól.